Aki beírja az Ikigai szót a keresőbe, annak szinte garantálható a szokásos 4 körös Venn diagramok áradata. Pedig ha egy kicsit mélyebbre ásnánk, akkor rájöhetnénk, hogy ez az egész egy félreértésen alapul. Hogy kibogozzuk a szálakat, először is lapozzunk vissza egy kicsit. Az eredeti Venn diagram forrása egy Andrei Zuzunaga nevű fazon Proposito című 2011-es rajza. Vagyis ez az ábra eredetileg az életcélt modellezi, és azt is szubjektív, habár hatásos és elgondolkodható módon. És hogy vajon hogy jön ehhez az Ikigai? Talán meglepő, de Dan Buettner TED-es előadásából, ahol a kék zónákkal kapcsolatos kutatásait foglalja össze. Buettner az okinawai centenáriusok életformáját részletezve kiemeli ugyanis, mennyire tetszett neki az ott általánosnak számító Ikigai filozófia. Vagyis az ő értelmezésében, hogy mindenki mennyire tisztában van vele, miért kell fel reggelente. A két terület ötvözése egy Mark Wynn nevezetű bloggernek köszönhető, aki What's Your Ikigai című 2014-es bejegyzésében kombinálta a keleti az ok, amiért felkelek reggelente filozófiát a nagyon nyugati szemszögből vizsgált életcél Venn diagrammal. Nem túlzás azt állítani, hogy ez az interpretáció azóta vírusszerűen elterjedt. És mivel mindjárt szükségünk lesz rá, szerepeljen itt is a szokásos ábra. A sárga kör jelenti azt, amit szeretsz. A zöld azt, amihez értesz, a piros azt, amire a világnak szüksége van, és a kék azt, amiért meg is fizetnek. Na most ezek a körök nem véletlen vannak ám így elrendezve, hiszen a metszeteik rejtik a lényeget. Amit úgy szeretsz, hogy értesz is hozzá, arra mondhatjuk, hogy a szenvedélyed. Amihez úgy értesz, hogy meg is fizetnek érte, az a szakmád. Ha olyanért fizetnek, amire a világnak szüksége van, az a hivatásod. Ha pedig olyasmire van szüksége a világnak, amit szeretsz, az a küldetésed. Persze nem csak a kettes metszeteket tekinthetjük. Ha valamit szeretsz, értesz hozzá, és fizetnek érte, az már majdnem jackpot, csak haszontalan leszel, mert senkinek semmi szüksége rá. Ha valamit értesz, fizetnek érte, és szükséges, az megint majdnem, csak mártír leszel, mert nem szereted. Ha valamiért fizetnek, és szükséges, és szereted, az szintén majdnem, csak imposztor leszel, mert a háttérben nem értesz hozzá. Illetve ha valami szükséges, szereted, és értesz hozzá, az újra majdnem, csak koldus leszel, mert egy vasat nem kapsz érte. És végül ott az áhított középső metszet, ami egyszerre mindent fed. Ez az Ikigai. Ez az, amiért tényleg érdemes minden reggel felkelni. Álljon azonban itt a jegyzőkönyv kedvéért, hogy eredeti értelmezésében az Ikigai nem feltétlen olyasmi, ami bevételt generál, nem feltétlen olyasmi, amire a világnak szüksége van, nem feltétlen olyasmi, amiben jól képzettek vagy profik vagyunk, és még csak nem is feltétlenül olyasmi, amit szeretünk. Vagyis ez az egész tényleg egy félreértés? Igen. De ahogy az egyik kedvenc George Box idézetem is tartja, minden modell rossz, de némelyik azért hasznos. Szóval én ugyan nem sajnálom tovább terjeszteni ezt a kis félreértést, mert a hátterében meghúzódó mentális modell szerintem továbbra is nagyon hasznos. Feltéve, hogy a tisztánlátás véget mellé tehetem a grafika eredetét. Illetve, ha már tisztáztuk, hogy ez az egész nem kizárólag a tradicionális japán filozófiáról szól, és úgymond ér szubjektíven belepiszkálni, akkor némi kiegészítést én is szeretnék tenni ez a nyugatiasított Ikigai koncepció mellé. Az adalékom Hafi kollégám, alias dr. Havasi Ferenc önazonos karrierváltásról szóló előadásához kapcsolódik, amiben többek között az Ikigairól is szó esik. Mert itt találkoztam először azzal a megközelítéssel, hogy az Ikigainak bizony ajánlott iránya is létezik ám. Kb. Mint az egyetemen a mintatanterv. Nem kötelező ilyen sorrendben felvenni a kurzusokat, máshogy is el lehet jutni a diplomáig, de így lenne érdemes. Ha pedig az Ikigai mintatantervét szeretnénk követni, akkor elsőként azt kell megtalálnunk, mit szeretünk eléggé ahhoz, hogy egész életünk hátralévő részében szívesen foglalkoznánk vele. Persze problémák, buktatók és kellemetlen időszakok mindenképpen lesznek az életünkben, de az nagyon nem mindegy, milyen jellegű problémákkal kell szembenéznünk nap mint nap. És hogy milyen jellegű problémákkal szeretnénk szembenézni, ha már valamivel úgyis muszáj.
A második fázisban, ha ezt elég sokáig csináljuk, akkor szinte elkerülhetetlen, hogy jóvá váljunk benne. De fordítva is igaz, ha nem csináljuk elég ideig, akkor szinte kizárt, hogy objektíven jók legyünk benne. Ezért kell a szeretett területek megtalálásával kezdeni. Mert csak azokon van esélyünk kellő ideig kitartani. A harmadik fázisban, ha már profik vagyunk egy olyan területen, amit szeretünk, akkor fel fogjuk ismerni, és képesek is leszünk művelni azt a vetületét, amivel mások hasznára lehetünk. Ezzel tisztán önző szempontból is jobban járunk, mint azelőtt, hiszen a hasznosság tudata csak tovább édesíti majd, amit amúgy is csinálnánk. De nyilván nem elhanyagolható előny az sem, hogy másoknak segíthetünk általa. Végül pedig a negyedik fázis, miszerint ha profin művelünk egy mások számára hasznos területet, ami mellett a tetejébe elég sokáig kitartunk, mert hát kompenzáció nélkül is szeretjük ezt csinálni, akkor előbb-utóbb a pénz is jönni fog. Elvégre a pénz nem más, mint egy univerzális értékkifejező és konvertáló rendszer. És ha mi valós értéket nyújtunk, akkor mások azért örömmel fognak fizetni. Avagy mindezt kissé tömörebben összefoglalva, válaszd, amit szeretsz, csináld, amíg jó leszel benne, találd ki, hogyan szolgálhatsz vele másokat, és meglátod, hogy a pénz is jönni fog. Persze betalálhatunk a középső metszetbe más úton is. Mondjuk a hozzáértésünkből szakmát csinálunk, megkeressük benne a társadalmi hasznot, és talán majd a végére meg is szeretjük, addig meg szenvedünk. Vagy a szívügyünkből azonnal pénzt próbálunk kovácsolni a hasznon keresztül, és menet közben meg majd belejövünk, de addig bénázunk. Nem mondom, hogy lehetetlen. Mondom viszont, hogy egy egészséges, kiégésmentes, autentikus, nem mázlira építő életstratégiához nem illeszkednek olyan jól, mint az előbbi mintatanterv. Akárhogy is, szerintem ezt a kis megközelítési irányfüggeléket bizony nagyon is érdemes lenne a köztudatban keringő Ikigai modell mellé csatolni a fejünkben.